Sziasztok! Ma egy olyan technológiát hozok, ami rendszergazdák, rendszerüzemeltetők életét talán a legmélyebben átszövi. VPN technológiáról van szó, és talán az sem csoda, mivel a RouterOS 7-es sorozatunkat folytatjuk, hogy egy RouterOS 7-ben megjelenő új funkcionalitásról van szó, a WireGuardról. Nézzük, hogy a WireGuard milyen lehetőségeket és milyen funkcionalitást kínál nekünk az eddig megszokott VPN megoldásainkhoz képest. A klienseinket eddig ugye valamilyen kapcsolatalapú VPN megoldással, VPN technológiával csatlakoztattattuk a hálózatunkhoz. Most csak, hogy néhány példát a hétköznapi életünkben, ugye valamikor nagyon régen PPTP-t, aztán L2TP-t, L2TP-t IP-szekkel, vagy majd esetleg SSTP-t használtunk ilyen megoldásra, de valamilyen szempontból mindegyikkel volt valami probléma. Ha csak a lista elejére visszamegyünk, a natolhatóság például. Ugye PPTP-nél borzalmas gondokat okoz az, hogy natolt hálózatból, vagy akár egy natolt hálózatba hogyan juttatjuk be ezeket a forgalmakat. Kifejezetten itt ugye a related GRE kapcsolatokról beszélek, és valójában minden olyan VPN technológiának, amit felsoroltam, talán egyedül az SSTP-t kivéve nincsen olyan kellemetlen viselkedése, vagy kellemetlen tulajdonsága, ami nekünk rendszergazdáknak folyamatosan bosszúságot okozhat. A WireGuard mindezeket egy érdekes trükkel és egy érdekes megoldással, technológiával fogja majd aztán végül eltörölni az életünkből, de persze ugye soha semmi sincs ingyen, tehát bosszúságot most is kapunk valamennyit. Nézzük meg, hogy mik ezek. Valójában nem történik igazi konnektivitás. Tehát a szerver és a kliens között ugyan van információcsere, de ez nem egy klasszikus connection, ami majd aztán timeout-tól megszakad, vagy esetleg egy IP csere kapcsán újra fel kell építeni. Maga a protokoll eleve úgy van tervezve, hogy a rugalmasságot, sőt akár a roamingot képes legyen elviselni. Tehát komolyan az volt a fókuszukban, hogyha az én számítógépemnek vagy a mobilkészülékemnek lecserélődik a publikus IP címe, mert mondjuk az LTE hálózaton, mobil hálózaton vándorlok, ettől az én VPN tunnelem ne szakadjon meg, és ne kelljen újra konnektálnom. Tehát valójában maga a koncepció köré épül, és így született meg ez a megoldás, ahogy jelenleg a protokoll viselkedik. Ami nagyon kellemes, és ha már itt a régi VPN protokollok hiányosságait fölemlegettük, akkor beszéltünk a SSTP-ről. Az SSTP már közel egy idézőjelben jó megoldás lehet nekünk. SSL VPN, proxizható, NAT-on viszonylag könnyen át lehet juttatni, hiszen mindössze ugye egy TCP 443-as portot kell vagy natolni, vagy éppen proxizni, attól függ nyilván a helyzet, hogy hozza. Viszont TCP alapú. És ugye a TCP alapú megoldásokkal ismerjük, mi a probléma. A VPN-ek esetében ez a többszörös újraküldés, a többszörös acknowledgement küldés, ugye nem csak magát az átvendő adatot kell sokszor visszajelzésekkel megerősíteni, hanem maga a csatorna is kívül a saját csomagjainak a célba értét acknowledgementekkel, megerősítésekkel fogja biztosítani. Így sajnos ez késleltetésbe, jitterbe, nyilván ha van csomagveszteség, kerül. Mindezeket általában ugye UDP alapú VPN-ekkel szoktuk orvosolni. Na most a WireGuard egy ilyen VPN, tehát nyilván UDP alapon fog majd kommunikálni. Connection és stateless, tehát nem kell gondoskodnunk a csatlakozásról, nem kell gondoskodnunk arról, hogy ne szakadjon meg a kapcsolatunk, hogy mindig ugyanarról az IP címről érjenek oda a paketek. Ezt ő nagyon ügyesen megoldja, ráadásul egy úgynevezett IP cím hozzárendelő módszert, egy ilyen táblázatot, egy mechanizmust használ arra, amiben tulajdonképpen ilyen kriptokukikat alkalmaz a rendszer, ezzel párosítja a klienst a szerverhez. Nyilván egyik oldalon persze mindig meg kell tudni nevezni a peert, az ellenkező oldali felet, hogy őt hol lehet megszólítani első alkalommal, de utána a folyamat már valójában automatikus. A viselkedés, mint ahogy korábban említettem, pedig nagyon hasonlít a MOS nevezetű megoldáshoz, ami pedig nagyon hasonlít az SSH-hoz és a kulcsalapú SSH hozzáféréshez. Ugye vannak privát és publikus kulcsaink, egymással megosztjuk a publikus kulcsainkat, és az alapján történik tulajdonképpen a kommunikáció. Azzal fogjuk majd az adatokat titkosítani, azzal fogjuk egymást azonosítani. Hát egy viszonylag biztonságos megoldásról beszélhetünk. Persze ehhez még az is hozzátartozik, hogy ráadásul ezeket a titkosításokat, hashelési megoldásokat a technológia jelenleg a legmodernebb és leghatékonyabb megoldásokkal végzi.
A weboldalon utána tudtok nézni, hogy pontosan mely algoritmusok ezek. Sajnos a rendszer szándékosan és tervezésénél fogva rugalmatlan a titkosítások, hash algoritmusok és egyéb beágyazott megoldások tekintetében, hiszen ezek be vannak drótozva az alkalmazásba. Tehát ha sajnos holnap kiderülne, hogy valamelyik ilyen elliptic curve algoritmus sebezhető és könnyen megjósolható a végeredménye, akkor ezeket a klienseket, szoftvereket le kell cserélni. Tehát azért ezt észben kell tartanunk, amikor mondjuk egy sok száz felhasználós nagyvállalati rendszerhez, bár Isten ments, mert szerintem a WireGuard alapvetően nem odavaló, de egy sok végpontos site-to-site, tehát routerek közötti kapcsolathoz, vagy sok klienses adminisztratív hálózathoz fejünkbe kell tartani a tervezésnél, hogy akkor választunk ilyet, ha ezzel együtt tudunk élni. Ha kiderül, akkor le tudjuk cserélni nagyon gyorsan, akár pár perc alatt. Tehát ebből kifolyólag, ugye publikus kulcsokról beszéltem már, ebből kifolyólag maga a pírek, tehát a kommunikációban résztvevő felek konfigurációja végtelenül egyszerű. Tulajdonképpen létre fog jönni egy úgynevezett kripto routing tábla, amiben a különböző publikus kulcsok alapján fogja majd a rendszer a klienseit azonosítani, és azok irányába különböző alhálózati definíciókat fog majd tenni. A konfiguráció során majd fogjuk látni, azért is van előttem a laptop, ez végre nem csak egy szimplán mese délután nektek, hanem konfigurációs részleteket is fogok mutatni, nem csak routeros oldalról, hanem adott klienseknek a részletekbe menő konfigurációját is, illetve hát együtt megnézzük, hogy a paraméterek azok mire valók, és hogy kell őket értelmezni a WireGuard terminológiája szerint. Fontos még megjegyezni, hogy a WireGuard egy Layer 3-as VPN, tehát ne számítsatok arra, hogy az ebben folyó forgalom az esetleg bridge-elhető lesz, ebben sajnos Ethernet kereteket nem fogunk tudni átvinni, viszont cserébe mind IPv4 és mind IPv6 protokoll használatát szem előtt tartották a tervezéskor, így képes akár 6-4, 4-6 tannevezésre is, de akár pusztán IPv6 vagy pusztán IPv4 átvitelére is. A következő ilyen kérdés általában, ami felszokott merülni egy VPN tunnellel kapcsolatban, ha már itt a protokollok világában járunk, hogy oké, de mennyi az overhead? Ugye az overhead az minket mindig a fragmentáció, esetlegesen a veszteségek miatt érdekelhet. Hát van egy rossz hírem, elég nagy. Tehát például IPv6 esetén 80 byte overheaddel kell számolnunk, míg IPv4 esetén, ha tudjuk biztosítani azt, és el tudjuk kezdeni úgy a konfigurációt, hogy csak IPv4-jel fogjuk használni, akkor ott 60 byte-os overheaddel kell kalkulálnunk, ami nem kevés. Majd látjuk, hogy amikor a RouterOS-ben egy interfészt megnézünk, egy WireGuard interfészt, ott alapvetően ő úgy számol, hogy dual stack működés, tehát akár V4-es vagy V6-os címe is lehet egy ilyen interfésznek, ezért ott majd 1420 byte-os MTU-kkal fogunk találkozni. Azon felül, hogy a WireGuard egy viszonylag egyszerű és könnyen jól használható VPN megoldás, ezek mellett ráadásul piszok gyors. Nézzétek meg ezt az összehasonlító csártot. Hogyha összehasonlítjuk az egyszerű OpenVPN-nel, akkor azt tapasztaljuk, hogy sebességben közel 4-szeresére emelkedik a rendszer teljesítménye. Most közötte nyilván, ha az IP-szekre koncentrálunk, ez a sebesség előny már valamennyire csökken, viszont gondoljunk abba bele, hogy a mobiltelefonunkat, vagy jellemzően az asztali PC-nket, a notebookunkat nem konfiguráljuk natív IP-szek használatára, tehát valójában ezek mindössze akkor jelentenének igazi versenyhelyzetet, hogyha mondjuk egy router közötti egy site-to-site megoldásról beszélünk, de azért itt is ki kell emeljem azt, hogy az IP-szeknél is viszonylag korszerű titkosítási megoldásokról van szó. Tehát például a Csacha nevezetűről, illetve ugye az AS-t láthatjátok még a csárton. Nyilván ez a sebességelőny egyrészt abból származik, hogy a WireGuard UDP alapú, a többszörös újraküldésből származó veszteséggel nem kell számolnunk, illetve egy olyan szintén Csacha titkosítási módszert alkalmaz, ami a mai modern CPU-kkal rettenetesen gyorsan, tényleg szinte wire speed sebességgel játszható le. Így valójában nem kell tartanunk attól, hogy az adott rendszerünk, CPU-nk hardveresen támogatja ezt a megoldást, vagy sem. Valójában nyers erőből igen nagy sebességgel támogatható a protokollnak a működése. Még mellette a másik csárton pedig a késleltetési időket láthatjátok összehasonlításként. Itt nyilván a kisebb érték a jobb. Látjuk, hogy a WireGuardnál lényegesen kisebb késleltetést tapasztalunk, hasonló konfiguráció mellett, hasonló átviteli körülmények között
Tehát mindenképpen azt tapasztaljuk és látjuk, hogy igen, ez a VPN protokoll, ez nekünk jó lehet. Na de nézzünk is bele rögtön egy eszközbe. Van előttem egy 741-es routerOS-t futtató routerboard, és akkor ennek a konzolján megnézzük, hogy hogy jutunk be a WireGuard konfiguráció részleteibe. Kezdjük is ott, hogy WireGuard menüpont, ugye először is az interfész menünél a WireGuard fül alatt létre kell hoznunk egy új interfészt. Itt látjátok az MTU méretet, illetve azt, hogy alapértelmezetten ez a 13.231-es port, amin maga a szolgáltatás üzemelni fog. Attól ne ijedjetek meg, hogy a private key és a public key mező most nincs kitöltve, ezeket nem is feltétlenül kell. Nyilván, hogyha valamilyen meglévő konfigurációt szeretnénk ide áthozni, akkor szükséges ezeket kitölteni. Alapvetően, ha üresen hagyjuk, akkor a hozzáadást követően látjátok is, hogy a rendszer ezeket legenerálta. Nyilván a publikus kulcsra majd szükségünk lesz, ezért az célszerű majd a vágólapra kimásolni, hiszen ezt a publikus kulcsot fogjuk majd ugye az ellenoldali kliensünkbe definiálni, felvenni. Ezt követően, amit tennünk kell, a következő lépés a IP cím, illetve hát nyilván IP tartomány meghatározása, hogy milyen IP címmel üzemeljen a WireGuard interfészünk. Én ide most fölveszek egy 10.70.70.1-es IP címet, 24-es hálózati maszkkal, és hozzárendelem a WireGuard 1-es interfészhez. Ezt az IP címet próbáljuk majd a klienseinkről elérni. És akkor nézzük is a peerek konfigurációját. Ha a peerek felvételéhez lépünk tovább, egy nagyon fontos dolog rögtön meg kell, hogy ragadja a figyelmünket, mégpedig az, hogy nem tudunk úgy peert felvenni, hogy ne ismernénk a peernek a publikus kulcsát. Ehhez most először mondjuk egy Windows 10-et futtató számítógépre föltelepítjük a WireGuard klienst, hogy ezt a wireguard.com weboldal megnyitásával tudjuk megtenni, és ott az installáció fül alatt megtaláljuk a különböző operációs rendszerre szánt csomagokat, letöltjük a Windows-os csomagot, a telepítése pillanatok alatt megtörténik, amúgy maga a telepítő csomag a készletet a WireGuard weboldaláról tölti be, és miután maga a konfiguráló felület elindult, akkor elkészíthetjük és el kellene készítenünk az első konfigurációt. Itt az Add Tunnel menüpont alatt egy új nyers tunnel létrehozását választom, és mint látjátok, mint ahogy az a routerOS esetében is történt, már itt is rendelkezésre áll azonnal a publikus kulcs. Ugye ez az a publikus kulcs, amit majd a routerOS oldalon meg kell említenünk, tehát a routerOS-ét a Windows-éban, a Windows-ét pedig a routerOS konfigurációjában. Ugye így fog létrejönni ez a CryptoKey routing nevezetű megoldás. És ha már itt vagyunk a konfigurációnál, és rendelkezésünkre áll a publikus kulcs, akkor bekonfiguráljuk a Windows-os klienst. Ugye először is az interfészt kell, kiválasztunk egy IP címet magából a tartományból, amit definiáltunk routerOS oldalon. Ugye ez a 10.70.70.0/24-es alhálózat. Az 1-es cím a routeren van, a 2-est ide fölvesszük a Windows-os kliensbe. Opcionálisan eldönthetjük, hogy DNS-ként használjuk-e, DNS kiszolgálóként a routerünket. Ezt én most itt kikommentelem egyelőre. És utána szintén a Windows-os kliensben is meg kell határozni azt a peert, akivel majd neki kapcsolatba kell lépni. Ugye ehhez szükségem van a routerOS-ből a publikus kulcsra, azt ide beillesztettem már a vágólapról. És most jön egy olyan direktíva, ami tekintetében sokáig félreértés volt a felhasználók fejében. Ez az Allowed Addresses nevezetű mező. Ebben a mezőben kell felsorolni, és tényleg vesszővel elválasztva felsorolhatjuk azokat a alhálózatokat vagy IP címeket, amelyeket a tunnelen keresztül szeretnénk majd elérni és megszólítani. Hát valójában nem úgy fog történni a forgalom kiválasztása, mint ahogy azt megszoktuk mondjuk egy stateful VPN, egy ilyen connection alapú VPN esetében, tehát nem rárútoljuk a forgalmat, hanem itt ezzel ha úgy tetszik, szelektorral, egy tunnel szelektorral fogjuk a destination adresszük alapján kiválasztani azokat a forgalmakat, amiket majd a rendszer bele fog gyömöszölni ezekbe a tunnelekbe. És akkor itt, hogyha folytatjuk a konfigurációt, akkor itt megadom a 10.70.70-es hálózatot, ami a mi esetünkben a routerOS-ünk a WireGuard hálózata tulajdonképpen, de álmodhatunk nagyobbat, és akár megadhatjuk a teljes RFC 1918 szerinti tartományt, és mondhatjuk azt, hogy ez a WireGuard összeköttetésünk, ez a
hálózatunk minden privát IP címét ezen a tunnelen keresztül lesz képes terelni, illetve elérni. Jó, következő, ami fontos, az endpoint. Ugye ez tulajdonképpen annak a WireGuard peernek a címe és azonosítója, ahova neki az első csomagot majd indítania kell. De így veszi fel a kapcsolatot tulajdonképpen a párjával. És még egy fontos apróság, ez pedig a Persistent Keep Alive paraméter, amit én azért is konfigurálok és adok meg szándékosan, holott egy opcionális, nem kötelező paraméter, ugyanis ugye UDP forgalomról van szó. És hogyha ez az UDP forgalom címfordítás alá esik, tehát natolja mondjuk az otthoni routerünk, vagy a szolgáltatónk a szolgáltató szintű natolásával, akkor bizony elképzelhető az, hogyha a két peer között nagyon sokáig nem cserélünk adatot, nem folyik forgalom, nem mennek csomagok, akkor a connection tracking táblákból kieshetnek ezek a bejegyzések, és valamennyi csomag váltásába fog majd kerülni a WireGuardnak, hogy újra a megfelelő kriptosütiket létrehozza, és a peerek újra tudjanak egymásról. Ezt megelőzhetjük azzal, hogy a Keep Alive paramétert mondjuk 20 másodpercre beállítjuk. Ez még egy viszonylag szigorú connection tracking garbage collectort is életben fog tartani, tehát nem fognak lejárni azok a connectionjeink, amik ezt a kapcsolatot támogatják. Tehát ide gyakorlatilag ebbe a mezőbe egy 20 másodpercnyi értéket, attól sokkal kevesebbet vagy többet nem biztos, hogy célszerű beállítani. Jó, ezzel a kliensünk gyakorlatilag kész is van. Elmentette a Windowsos kliensünk a tunnelt a paramétereivel, ugye látjátok felül az interface paramétereket, lent pedig a peer paramétereit, ugye az ellentétes oldal paramétereit. Ha így ránézünk a publikus kulcsra, még azzal kapcsolatosan pár apróság, avatott programozói szemek azonnal kiszúrják, hogy ez egy MD5-tel titkosított vagy hash-elt publikus kulcs, és valójában már most rögtön tévedtem is, mert base64-jel. Úgy néz ki a protokoll, hogy valójában egy 32 bájtos kulcs, publikus kulcs kerül kibocsátásra, és hogy abban ne legyenek ugye olyan karakterek, amiket nem tudunk ábrázolni, ezért base64-jel a biztonság kedvéért még el vannak csavarva, hogy könnyen ábrázolni tudjuk egyszerű ASCII karakterekkel. Megvannak az upload addresshez tartozó subnetjeink, megvan az endpoint addressünk, kattintsunk az aktiválásra. Az aktiválás pillanatok alatt megtörténik. Valójában ilyenkor a háttérben az a folyamat játszódik le, hogy a tunnel paramétereink alapján ezek a peerek fölveszik egymással a kapcsolatot, és kialakul egy ilyen crypto key routing tábla a háttérben. Ez valójában a kernelnek egy bizonyos rétegébe kerül injektálásra, ahol majd a rendszer azokat a csomagokat, amik ebbe az irányba tartanak, azokat bele fogja gyömöszölni szépen a definiált WireGuard tunnelünkbe. Na de most térjünk át a routeros oldalra. Ugye a Windowsunkat felkonfiguráltuk, a kliens elindult, aktiválva van a tunnel, de hát nyilván a forgalom még nem tud megérkezni a routeros oldalra, hiszen még nincsen kész a peer definíciónk. Újra elővesszük a peer fület, és hozzáadunk egy új peert. Itt különösebb sok konfigurálni valónk nincs, mindössze a Windowsos kliens által legenerált publikus kulcsot kell beillesztenünk a publikus kulcs mezőbe, illetve az allowed addresses mezőbe pedig beírom a kliensemnek, a Windowsos kliensemnek az IP címét, tehát csak erre az IP címre hivatkozva, erre az IP címre küldendő adatokat fogom ebbe a tunnelbe belegyömöszölni. És tulajdonképpen ezzel kész is a konfigurációnk. Térjünk vissza a Windowsos oldalra, és ellenőrizzük le a kapcsolatot. Ugye ezt akár egyszerű pingetéssel is megtehetjük. Próbáljuk meg elérni a routerOS-re fölvett 10.70.70.1-es IP címet. Válaszol is, úgyhogy a tunnelünk él. De nézzük, hogy megy, ez mondjuk egy mobilon. Ehhez hoztam nektek egy iPhone 12-t, és akkor az első feladatunk az, hogy először is az App Store-ból letöltjük a WireGuard klienst. Megkeressük a WireGuardot. Szerencsére nálam már telepítve van, jöhet a konfiguráció. Hozzáadok egy nyers tunnelt. Először is ugye ki kell töltenem a névparamétert, hogy mi lesz majd ennek a
a tunnelnek a neve, alatta rákattintok a Generate Keeper gombra, ezzel legenerálja a publikus és privát kulcsot. Ugye itt is a publikus kulcsra lesz majd szükségünk, azt kell majd a routeros oldalon feltüntetnünk. Az addresses mezőbe felveszem azt a címet, amit majd maga a kliens, maga a mobil fog felvenni, amikor aktiválja a tunnelt, ezen a címmel lesz ő valójában elérhető, és akkor utána jönnek az egyéb paraméterek. Ugye a publikus kulcs, ezt a Router OS-ben definiált publikus kulcsmezőből kell átmásolnom. Endpoint, ide kell beírnom a Router OS-nek az IP címét, a routerem IP-jét. Ugye a port a 13231, ez volt az alapértelmezett. És akkor jön az Allowed IPs nevezetű mező. Itt én most egyszerűen egy default routot fogok fölvenni, azaz a mobilomról minden forgalmat a WireGuard tunnelbe fogok belehajtani. Rendben, engedélyezem. És létre is jött a konfiguráció. Amit gyakorlatilag a kis kapcsoló elhúzásával már aktiváltam is, ugye fent a VPN ikon mutatja, hogy el is indult a kapcsolat. És az a klassz ennél a megoldásnál is, hogy valójában ez nem fog megszakadni soha. Barangolhattok a mobilotokkal egyik hálózatról a másikra, a Wi-Fi-ről LTE-re, és így tovább. Ez a kapcsolat mindig él, és mindig oda fogja továbbítani a csomagokat, ahova kell. Ezért is nagyon kényelmes. Nagyon kényelmes például otthoni file-szerver, otthoni NAS, otthoni smart home eszközök elérésére, és így tovább. Melegen ajánlom. Én is régóta használom, és azt kell mondjam, hogy az egyik legjobb és legrugalmasabban működő technika, mivel eddig VPN ez nem sikerült. Nézzük akkor a routeros oldalát, mert hát ugye itt még nem végeztünk. Nézzük, hogy kell ezt az iPhone klienst a router oldalon konfigurálni. De kell először is az iPhone által generált publikus kulcs, azt beszúrom ide a publikus kulcsmezőbe. A címe, nem 1010, hanem 107070, ez lesz a 3-as számú, 3-as IP végű kliensem, és ide is beállítottam ezt a 20 másodperces persistent timeoutot. Ellenőrzés pingel, és kiválóan működik. Szuper, router oldalról működik, de nézzük meg, hogy a mobilról is tényleg ugyanezt az eredményt tapasztaljuk-e. Ehhez van egy egyszerű ping alkalmazásom, a 10.70.70.1-es címet szeretnénk elérni, ugye ez magának a routernek a WireGuard interfésze, kiválóan válaszol is a pingre. És nézzük meg, ugye mivel alapértelmezett átjárót irányítottam át, most megpróbáljuk a Google Public DNS-ét is megpingetni, azt is elérjük. Na de biztos, hogy arra megy a forgalom, és nem bújik ki véletlenül mondjuk az LTE interfészemen. Csináljunk egy trace routot is. Trace routoljunk mondjuk a Google Public DNS-ére, és végig szaladt. És látjuk, hogy a 10.70.71-es átjáró érintésével történt ez a útvonalbejárás, tehát biztosak lehetünk benne, hogy a VPN-ünk kiválóan működik. Tehát ilyen egyszerű a WireGuard konfigurálása. Persze mondhatjuk azt, hogy igen, de hol vannak a felhasználó nevek, a jelszavak, hogyan engedélyezünk vagy tiltunk egy klienst. Nem okoz-e az gondot, hogyha mondjuk a kliensekhez, több klienshez is véletlenül ugyanazt az IP címet tudom kiosztani, és sajnos ez a protokoll árnyoldala. Tehát ennek a menedzsmentjéhez, a nyilvántartásához, hogy kinél milyen publikus kulcsok vannak, és hogy a kripto routing táblám hogy épül fel, ezt valahol nyilván tartani kell, és erre nem feltétlenül a routernek a konfigurációját ajánlom. Számtalan olyan programba futottam bele az utóbbi időszakban, amik kifejezetten WireGuard tunnelek konfigurálására, nyilvántartására, és akár ilyen úgynevezett automatikus enrollmentjére alkalmazhatók. A GitHubon millió ilyen projektet találtok, és valójában tényleg ez az egyetlen kellemetlensége, de maguk a fejlesztők sosem állították azt, hogy ők a rendszer minden rétegébe el fogják hozni a nirvánát. Néha kicsit mi magunknak is mellé kell dolgoznunk, de ezt valójában, mint mikrotik felhasználók megszoktuk az évek során. Tehát kapunk egy viszonylag stabil alapot, egy megbízható technológiát, egy jól, egyszerűen működő keretrendszert, és ahhoz kicsit vagy többet nekünk is hozzá kell tennünk. Viszont pont ilyen alkalmazható apróság, ami megkönnyíti az életünket, az a konfiguráció QR kóddal való átvitele és QR kódként való feldolgozása.
Ezt viszonylag könnyen meg lehet tenni, és erre létezik egy QRN-kód nevezetű Linuxon futtatható kis bináris, de számtalan projekt van erre odakint az interneten, ami akár weboldalon keresztül képes ugyanezt nyújtani, vagy valamilyen webalkalmazáson keresztül pontosabban. Nézzük meg, hogy hogy megy, és hogy történik ez egy Linux terminálon. Tehát adott egy kliensemnek a WireGuard konfigurációja, amit én előre összeállítottam, és ezt a konfigurációt egyszerűen QR kóddal fogom alakítani. Először is itt látjátok a konfigurációt magát, tehát ez a WireGuard Client 3, ott van a privát kulcsa, ott van a peer publikus kulcsa, ugye ez tulajdonképpen a routerOS-ben megtalálható publikus kulcs. Az allowed addresses mezőben ott vannak, az allowed IPs mezőben ott vannak kitöltve a hálózatok, amiket majd ezen a tunnelen keresztül fogok elérni. Az endpoint address, ugye, ahova majd a kliensnek az első kapcsolatot kell kezdeményeznie. A persistent keep alive. Szóval igazából minden, amiről beszéltünk ma, és akkor nézzük, hogy lesz ebből QR kód. Van egy kiváló QRN kód nevezetű alkalmazásunk, és nincs más dolgunk, mint a mobilunkkal egyszerűen lefotózni ezt a QR kódot. Azt pedig a következőképpen kell tennünk. Ismét előveszem a mobilt, megnyitom a WireGuard alkalmazást, és a WireGuard alkalmazásban, amikor fölveszek egy új tunnelt, van egy olyan lehetőségem, hogy Create from QR Code. Megnyomva automatikusan a kamera üzemmódra vált, és miután beolvasta a QR kódot, mindössze már csak egy azonosított, egy nevet kell megadnunk, hogy milyen néven rögzítse a konfigurációjába ezt az új tunnelt, és kész vagyunk. Már aktiválhatjuk is az új tunnelünket. Tehát ilyen a WireGuard RouterOS 7-en. Látjátok, hogy könnyen konfigurálható, számos platformra létezik hozzá kliens, találtok Linuxra, Windowsra, Androidot futtató készülékekre, iOS-re, macOS-re. Tehát viszonylag széles a támogatottsága, és nyilvánvaló ez nem fog változni, illetve hát még bővül. A egyetlen meglepetés, amellett, hogy mennyi előnyt és mennyire rugalmas megoldást hoz az életünkbe, a hátrányokról nem szabad megfeledkeznünk. Ugye talán az egyik legveszélyesebb az, hogy bedrótozott algoritmusokkal dolgozik a program, tehát ha egyszer valamelyikről kiderül, hogy baj van vele, akkor bizony mindenhol le kell cserélnünk a klienseket az újabb verziókra. De ez ma, amikor amúgy is rá vagyunk kényszerülve a folyamatos szoftverfrissítésre, talán még nem olyan nagyon nagy ár. A következő ilyen probléma ugye az IP cím management, hiszen sajnos a kliensek konfigurációjába bele kell drótoznunk a kliensek IP címeit, de azt gondolom, hogy ezt egy dörzsölt üzemeltető operátor rendszergazda amúgy is előre alaposan megtervezi, tehát az IP tábláiban, nyilvántartásaiban kijelölgeti azokat a tartományokat, ahova vagy amikből majd ezeket a klienseket címezni fogja, de ugye kellemetlen, mert ha esetleg IP címet kell váltanunk ezen a közegen, ezen a WireGuard kommunikációs csatornán, akkor bizony megint csak hozzá kell nyúlnunk minden kliens konfigurációjához. Nem tudunk egyszerűen központilag átírni mondjuk egy pool készletet, mint azt mondjuk a SSTP-nél vagy a más egyéb ilyen Connected VPN típusoknál megszoktátok. És az utolsó és talán a legfájdalmasabb a nyilvántartása. Ugye a publikus kulcsok, ezek nem egyszerűen olvasható és számon tartható információk, ezeket, és nyilván a privát kulcsukkal párban valahova el kell menteni. És bizony, hogyha ezek a kulcsok kompromitálódnak, akkor kompromitálódhat a hálózatunk is, úgyhogy óvatosan kell velük bánni nyilván. Talán egy bónusz ráadás hiba, amit a hetek, hónapok során, ahogy magam is teszteltem, illetve bevezettem bizonyos rendszereken WireGuard VPN-t, hogy sajnos az IP ütközés, mint jelenség, az úgy jelen tud lenni a hálózat életében, a WireGuard mesh életében, hogy arról az operátor nem értesül. Gondolok itt arra, hogy ugyanazt az IP címet sajnos több peernek is oda tudjuk adni egyszerre, és ezek egyszerre akár aktívak is lehetnek. A kliensek nem értesülnek, és a peerek sem tudják egymást értesíteni arról, hogy IP ütközés van a hálózaton. Azért ez egy komoly baj. Gyanítom, vagy legalábbis az érzésem ezzel kapcsolatban a néhány hónap tapasztalat után, hogy ezt egyedül majd csak logolással, vagy valamilyen elemzőrendszerrel lehet majd feloldani. Úgyhogy figyeljetek rá oda, nyilvántartás, nyilvántartás, nyilvántartás. Talán ez az egyik legfontosabb tanulsága ennek az implementációnak. Köszi, hogy velem tartottatok. Ha tetszett a rész, akkor nyomjatok követés gombot, esetleg csengőt, és hamarosan újabb RouterOS 7 résszel jelentkezünk. Sziasztok!